Megy? Aha. Na, sziasztok gyerekek! Ebben a videóban bemutatjuk, hogyan kell egykerekezni biciklivel. Hát ugye a legfontosabb dolog az az, hogy ilyen rakjátok úgy be az átót, váltsatok úgy, hogy könnyen bírjátok tekerni. Hát tehát ilyen legelső fokos kerék, vagyis a legkisebb, hát meg a legnagyobb, tehát ilyen 1/1 vagy 1/2, az a legkönnyebb, vagy pedig elő 2 és hátul 1, és még úgy is megtaláltuk. És hát ja, mi felszálltuk a biciklire, már mindegy autó, nem mindegy. És úgy kell egykerekezni, hogy az első kereket kicsit felrántjátok, és akkor meglökitek, hát pedáloztok. Mindjárt elmegy ez az autó, és nem mutatjuk, nem mutatom. Csak segíts az autó! Na, ugye nem jön semmi, ahogy mutat, benne vagyok az egész képben. Hát úgy nem az egészbe, de jó lenne az úgy. Tehát akkor az első kormányt megrántjuk és áttekerünk. Ezt meg is nyúláljuk. Először csak ennyi fog sikerülni, majd annyi, hogy így túl megrántjátok. Maximum ez a 2. Utána, hogyha ez így túl könnyű, akkor váltatunk egy ilyen lentebb is. Egy ilyen lentebb is. Ugyanúgy felrántjuk az elejét és rátekerünk. Ugye, és ha aztán megcsináltátok, ugye felrántjátok és tekertek, egy idő után lesz egy ilyen holdpont. És felrántjátok, és körülbelül itt, ez a holdpont, ahol már nem kell tartani a biciklit, mert megy magától is, hogy egy kicsit kell tekerni. Mondom azért, ne nevessé! Kurva anyád! Jó van már! Nekem is így ment. Rájöttem, hogy itt tekerem. Felrántom. És akkor van itt egy ilyen holdpont. Valahol. Első kereket felrántjátok és eltekertek. Csak ne értek én basszatok, mint én. Hát jó, még egy utolsó szép egy kerekezés. Meleg van ebbe a szarba. Nem mondod, gondolom. Túlrántottam, kirántottam. Mint a rántott húst. Köszönjük, hogy megnéztétek. Ha tetszett volna, nyomjatok egy lájkot, kommentéljetek, illetve iratkozzatok fel. Szevasztok!